Legalább valami, nincs semmi szekret. Adok egy cukorkát. Nagyon finom cukorkám van. És Béla bá édessége a sör. Elég. Nincs véletlen, hogy Lukas két szülőjére segít. Még van egy ötlet. Hát így már jó. Így már mindjárt már, de És mondjanak. Béla bá fenn van az interneten? Nem vagyok interneten. Tetszik ismerni ezt a portált, hogy YouTube? A YouTube-ot, igen. És mit üzenne a Béla bá YouTube-ozóknak? Hát jobb a kecsketúró, mint a YouTube-ról, az meg. Ezt komolyan mondom. És hogy néz ki a Balázs? Hogy néz ki? Mint a Superman, fia. Komolyan? Ja. Ez ilyen Superman-szerű? És az indul a bakterházban melyik volt a kedvenc főszereplője? Mondom a bányát. A bányát? És tetszene tudni idézni belőle valamit? Hát ahogy összeszakadt a baktérház. Tessék már! Összedűlt. De nem, egy kis szöveget. Szöveget. Egy szöveget, hogy a kedvenc... Mindig úgy szövegel, vagy... Hanem egy szöveget, ami jó. Gyuri! Hát azt mondtad a gyerek, hogy utálom a banyát, marhára utálom ezt a rohadt banyát. De azért Béla bá szereti a nőket. Jaj. A Béla bának van felesége? Volt, elhagyott. Mert a sör vagy a nők miatt? Vagy valami egészen Vagy más? mindkettő. Nem tudnám még mondani, de van ízlése. Azért hagyott el. De azért Béla bá még folyamatosan hajkurásza a nőket. Nem hajkurázza. Azért kocsmai kaland belefér. És a pocsikot? Nem. Na most ad már széptelenséget még kíméljetek. A Béla bá, köszönjön a YouTube-ozóktól. Hát jobb a kecsketúró. Viszontlátásra, Viszontlátásra.